Májtisztelőre köszöntöm a Hadsereg és a Munkatosságot, illetve képviselőtestei ülésünkön megjelentek egy képviselőtársaimat. Megállapítom, hogy a képviselőtestek pedig 8 évvel jelentek meg, de esetleg a képviselőtársaim lesz, hogy nem tud részt venni, de akár ez a képesség nyilvánítom, az ülést is megnyitom. Az ülésünk az SMS rendelkezései alapján került összehívása, és már a napirendi pontokat az elején módosítanák. Egyebek napirendi pontokban 5 előterjesztést szeretnék felvetetni. Egyik a javaslatot visszatartva Rimamente fejlesztéséért közhasznú egyesület közügyési döntéseinek elfogadására. Másik javaslat kormányszolgáltatási fejlesztési térségi szemléletben kedvezményezett térségi című pályázat benyújtására. Harmadik, humán kapacitások fejlesztése térségi szemléletben kedvezményezett térségi című pályázat benyújtására. Negyedik javaslat, esélyotthon című pályázat benyújtására. Ötödik pedig javaslat, a Tisztatavi Regionális Hulladékgazdálkodási Társulás 1463-2016-os számú kormányhatározatban rögzített KEHOP pályázaton történő részvételről. A 12. napirendi pont jogszabály előírások alapján zárt ülésen tárgyaljuk, és Tóth Mindelesnél képviselőasszony ért egy önálló képviselői indítvány nyalt. Kérdezem, hogy képviselőtársaimnak, hogy ez kapcsolatosan van-e javaslati módosítások, észrevételük, vagy gondos képviselőtársam? Az okolnak nekem kettő módosító ügyelmi javaslatom volna. Egyik a meghívóval szerző zárt ülésekor a legvégén, tehát most napirendi pontként tárgyaljuk. 12-es, egyfelől. Másfelől pedig arra kérném a tisztelt képviselőtársaimat, hogy a 13-as napirendi pontokon jön a képviselőtár, és azt vegyük le a napirendről. Már nem vagyok köteles megindokolni, azért két-három fokról voltak meg. Ismeretes vagy nem ismeretes, hogy a magyar kormányhoz kötődik ügyeljárás ezt a törvénynek, mert tartalmazza a közkegyelemmel kapcsolatos mindenféle eljárást. Itt én azt gondolom, hogy mi érdemi munkát végzünk, és az önkormányzat és az esetleg város érdekében végezzük ezt a munkát. És egyébként ebben a nevezett indítványnak én nem találok semmit, ami fizesebb a város érdekeit esetlegesen képviselni, de mintha találnék is, miután törvény szabályozza a közkegyelmet, egy önkormányzati határozott döntés semmilyen formációban, jogerővel, semmivel egyébként nem bírnak, mindazonáltal fölöslegesen végezem az elfoglalkozó és az elvégzett munkát. De még azt azért el szeretném mondani, hogy eléggé ez a határozott javaslat hát eléggé tárgyra sikerült, hiszen semmi konkrétot nem tartalmaz. Igazából egyszer már, hogy elsütöttem egy kampányfogásra, gondolom újra ezt a beadványt, azonban itt inkább azt gondolom, hogy elhamarkodott beadványnak nevezném hozatosan, és ezzel remélem segítenek a képviselőasszony. Mindazonáltal, hogyha konkrétumokat tartalmazó olyan határozott javaslat érkezik, ami Füzesabad város polgárait, vagy bármi, ami Füzesabadhoz köthető, tartalmaz, de nagyon szívesen tárgyalok róla, és akár tudok is szavazni róla, így viszont kérem az mindenkit. Köszönöm szépen. Amikor jött egy kettő. Tessék? Parancsoljon. Csak röviden szeretnék már elvárni, meg is lepődtem, hogy a testület, hogy polgármester ezt az indítványt napi rendjére vette, mert néhány önkormányzat igaz, hogy ugyanezekkel a szövegjel megfogalmazva elfogadta ezt a tényleg csak egy elvi állásfoglalás, de a legtöbb fideszes városvezetés nem vette napi rendjére, úgyhogy nagyon meg is lepődtem, ezzel kezdtem volna, hogyha tárgyal volna az önkormányzat, de természetesen, hogy ott gondolja, akkor akkor szavazásra teszem fel a napirendi pont tárgyalásának elutasítását. Aki ezzel egyetért, kérem részvénytársa jelző. Ellenző. Tartózkodás. Egy tartózkodás egyben. És hat időben elutasítottuk. És akkor a egyetem módosításával és a képviselőtárs által tett módosítással teszem fel a napirendi pontokat, aki ezzel egyetértően részvénytársával jelező. Tartózkodás. Egy tartózkodás hétvégén mellett elfogadtuk a napirendi pontokat. Mielőtt azonban átérjük a napirendi pontokra, tájékoztatnám a képviselőtársaimat és a megjelenteket a kérdés közötti
munkából. 2016. december 22-én volt a utolsó soros képviselőtestület ülésén, ezután 2017. január 12-én a Hevesvegyei Kereskedelmi Barkamara közösségi indítóján vettem részt, január 20-án Szilvánon a Magyar Tárház Interaktív Élményközpont ünnepélyes átadásán vettem részt, január 23-án rendkívül képviselőtestület ülésén volt, január 28-án a 3. városi diszlótoron vettünk részt, ahol voltak vendégeink egyik testvételek ülésünktől Zavonáról, február 3-án rendkívül képviselőtestület ülés, február 9-én gazdakörülésen vettem részt, február 11-én pedig a Művelődési Házban megrendezett sportbálon vettem részt. Ez mellett folyamatos a óvodavezetőkkel, iskola igazgatókkal, rendőr kapitányság vezetőivel a kapcsolattartás. A legutolsó soros képviselőtestület ülés óta két pályázat nyertünk, egyik a 650.000 forint értékben a kisméretű műfős pálya a óvodában, a másik pedig a civil kerekasztal alapítványon nyerte az 56-os emelék bizottság, ítélte meg 3.800.000 forint értékben a Kezek című alkotásszobor a Teleki Bank általános iskola mellett helyezett szoborra. A lejártatárgyúlói vásárlók és a tartozások kiosztásra kerültek, 60 napon túli tartozások. 60 napon túli tartozások kettő van, az egyik a visszafizetési kompenzáció, itt átalakulás történt a NKSZ számára is, pedig a kifizetéseket felfüggesztettük, amikor az átalakítás meg nem történik, a másik pedig a kötőnkauránál élelmezés élelmezésénél keletkezett tartozás. Úgyhogy röviden ennyi is, akkor át is törnék a napirendekre. Első napirendünk javaslat Füzesvonulás önkormányzat képviselőtestületének önkormányzati rendeletére a 2016 évi költségvetésről. Átadnám a szót dr. Gondos képviselőtársamnak. A főpolgármester úr, minden város felelősség életén a legfontosabb előterjesztésük minden év elején a költségvetésünk. Miért a bizottságnak döntést is lehetetni meg, hogy mindig tehát az őknek foglalja össze. Köszönöm a szót, elnök úr. Megalapodtuk Füzesvonulás város 2017 évi költségvetését, hogy egy városnak állam által, törvény által szabályozott összeadatai vannak, ebből egy hátrányosan amit a jelenség igényen értünk. A település és rendezés és üzemeltetés, egészségügyi ellátás, óvodai ellátás, kulturális és nyilvános könyvtári feladatok, gyermekjóléti és szociális szolgáltatások, lakás és helységgazdálkodás, környezet, természet és vízgazdálkodás, polgár és katasztrófavédelem, a közfoglalkoztatás szervezések, helyi adókkal kapcsolatos feladatok, sport és nemzetiségi ügyek, valamint a hulladék gazdálkodás és a vízi körülszolgáltatás. Ezek kötelező feladatok, minden mellett a helyi önkormányzat saját bevételéből, saját döntés alapján vállalhat önkéntvállalt feladatokat, ami viszont kitétel, hogy az önkéntvállalt feladatok nem veszélyeztethetik a kötelező feladatoknak az ellátását. 2016. novemberében megfogalmazta a testület a 17 éve vonatkozó költségvetésre, tervezésére vonatkozó alapelveit, ezeket figyelembe vettük a rendelet megalkotása során, így pedig a végeredmény 1.780.502.000 forintos bevételi és kiadási előírázat alakult ki. A legnagyobb mértékű bevételünk az önkormányzat állami támogatása. Ez 394.000.000 forint ebben az évben, 16-hoz képest 19.830.000 forintos állami normatíva csökkenés tapasztalható. A működési támogatásunknak az összetétel ebben az évben az önkormányzati hivatal 131.700.000 forintot kapna. Település üzemeltetési támogatás 38.600.000 forint lenne. Ez takarja a zöld terület gondozást, a közvilágítást, a köztemető feltartást és a közutak gondozását. Egyéb önkormányzati feladat támogatása pedig 21.200.000 forint lenne. Ez azért volt feltételes, mert törvény adta lehetőség az államnak, hogy beszámítást hagyjon végre az önkormányzatoknál, az
ebben az évben 85,3 forint volt, így a település üzemeltetésre és az egyéb önkormányzati feladatokra semmilyen állami normatívát nem kapunk, ezt mind teljes egészében saját bevételből kell, hogy megoldjuk, valamint az önkormányzati igazolatból is 25,3 forintot vonnak el az állam, ez a tavalyi összegnek a duplája, így a maradék 107,3 millió, ebből kell a települést üzemeltetnünk és a hivatalt fenntartanunk. Köznevelési feladatokra, óvodára 161,8 millió forintot igényelhettünk idén, a szociális és gyermekjóléti feladatokra pedig 74,4 millió forintot, ebben a bölcsőbe is szerepel a nappali ellátás, házi segítségnyújtás, szociális étkeztetés és a család és gyermekvédelem. Gyermekétkeztetési támogatásunk 43,4 millió forint, a könyvtár pedig 8,9 millió forintot kapott. Közhatalmi bevételekkel, tehát adóbevételekkel próbáljuk pótolni a hiányzó összegeket. Itt ebben az évben az iparűzési adó 315 millió forint tervezett összeggel került a költségvetésbe, a gépjárműadó 20 millió forinttal, a kommunális adó pedig 19 millió forinttal. Mindemellett a működésünk során keletkeznek bevételek 251,6 millió forint értékben, valamint felhalmozási bevételünk 438 millió forint, ez a fejlesztési alap, tehát a kötvénypénzünk, valamint a vonatkozó alszámlánkon megmaradt pénzeszközünk. Átvett pénzeszközünk működési célra 332 millió forint, ennek nagy részét az OR finanszírozást teszi ki az egészségügyi központ kapcsán. És még itt említeném meg a munkahelyi központ támogatását, az is itt került megjelenítésre. Átlagosan 170 fő lesz a tervezett létszámunk, közfoglalkoztatásra. 2017-ben tehát dolog kiadásaink is kerültek tervezésre. Itt a Szigalmi tagönkormányzattal több hivatallal is számolnunk kellett. A roma nemzetiségi önkormányzatnak 860 ezer forint működési támogatást biztosítunk, mindamellett, hogy a tárgyi és helyi feltételeket a működésükhöz biztosítjuk. Személyi juttatásunk 655,9 millió forint, a járulékok 133,3 millió forintot tesznek ki, a kiadásunk 415 millió forint. Tartalékunk tehát 436,8 millió forint, ebből az általános tartalék 8 millió forint, a céltartalékunk pedig ugye az mindig kötött feladatra kell, hogy felhasználjuk kerékpárút pályázat és a Pöttönke óvodának a felújítási előlege pénze van megjelenítésre. Itt érezném, hogy a fejlesztési alapunk jelenleg rendelkezésre álló összege 105 millió forint, de a Zöldváros, az ipari park, és egyéb kisebb, mint a mentési pont, vagy működésben van összegünk kapcsán 73,5 millió forintot várunk még visszapótlással, tehát így a rendelkezésre álló összegünk 178,5 millió forint lesz a kötvénypénzből. Beruházásunk 52 millió forint. Ezt a rendelet hatosszámú mellékletében bővebben is kifejtettük, a legfontosabb az ingatlan vásárlás, ugye Szilvesvárra eladásra került, benne van bevételként a költségvetésünkben, de kiadási oldalon az ingatlan vásárlást bel is állítottuk vele szembe, hiszen így volt a kikötés is, hogy felhalmozásra fordítunk. Vannak átadott pénzeszközeink, az FSC-t 9 millió forinttal támogattuk idén is, nem változott, a VTV-t 9,9 millióval, a Media Non-Profit Kft. 46,7 millió forintot igényelt ebben az évben. Volt kérdés a bizottság ülésen az összetétele a Media Kft. Költségvetésének, ezt a testület tagjainak kiosztottuk részletesen, meg lehet tekinteni. Említettem a roma nemzetiségi önkormányzatnak a 860 ezer forintját, és tegnap még kimaradt a civil alap, maradt 2 millió forint a költségvetésben, amit ugye majd pályázat útján a civil szervezetek igényelhetnek az önkormányzattól. Rendkívül önkormányzati támogatást idén is szeretnénk adni mindenképpen, és ezzel is
finanszírozni a további kiadásainkat, hiszen a helyi közutakra most már figyelmet fogunk szolgálni. Az évben 11,5 millió forintot terveztünk rá, és 16-ból is megmaradt az elkülönített 10 millió forint. Idén erre most nagyobb forrására az előző években rendelkezésre. A FIF Kft. 40,6 millió forintos finanszírozást kap. A közös hivatalt ugye már említettem, a Szihalommal együtt került betervezésre. Minden juttatás, személyi juttatás, járulék, jogszabályi szinten került beállításra. Az egészségügyi központ és a bűnözői szolgálat 4 millió forintos hiányjal kezdi az évet, ez a korábbi 23-30 millióhoz nagyon jónak tekintve, vagy mondható. A rendezvényekről a rendezvénytervezésre kiosztásra került szintén a tisztelt testület tagjainak, ezt a teljes egészében a Media Non-Profit Kft. Monitja benne is van a költségvetésükben. Közfoglalkoztatásra tehát 120 fővel számolunk, ez majd az adott programtól függ, hogy hogyan is finanszírozódik le. A közvilágításra 17 millió forintot terveztünk, erre nem kapunk állami normatívát. A köztemetőre sem, de ennek ellenére 6 darab konténer beszerzéssel betervezésre kerül darabonként 150 ezer forint értékben. Segélyek bizottsági keret 1,5 millió forint lesz, polgármesteri keret 2 millió forint, és a települési támogatás kerete 1,5 millió forint. Köztemetés szintén 1,5 millió forintos összegben kerül betervezésre, és a gazdasági iroda költségvetése is elkészült, amely tartalmazza a Hétszínvilág óvoda bölcsöde, a Pöttönke óvoda is bölcsöde, valamint a könyvtár, közösségi ház és a társulások, valamint a szociális és gyermekjóléti feladatok költségvetését. Itt is minden törvényi alapon fogjuk beállításra volt létszámemelkedés a gyermekjólét, és a szociális területen betervezésre került minden. 457 millió forint a intézmény finanszírozása, amit hozzá kell tenni. Tehát összességében elmondható, hogy az óvodák bölcsődék mindösszesen 69 millió forintot fognak kapni, az állami normatíván kerül az önkormányzattól, a könyvtár 5 millió forintot, a gazdasági iroda és élelmezés 37 millió forintot, a gyermekjólét 13,5 millió forintot, az idős gondozás pedig 44,5 forintot. A jegyzőasszonynak kötelező a költségvetés kapcsán hatásvizsgálatot végeznie, ez megtörtént, és a szöveges kiegészítésben szintén lefektetésre kerül. Ami kimaradt a előterjesztésből, és tegnap képviselőasszony kérdése is volt, ugye a képiskola, a telek és a remények iskola, mindkettő vagyunk az egészbe került. Átadásra került, még a lenemékén húzódott el ugye a megállapodás megkötése, de ez folyamatban van. Amiket használunk ottani helységeket, azokról kapunk számlát, mi annak a rezsiköltségét a szerződés szerint továbbra is vállaljuk. Kérdés volt még a tegnapi bizottsági ülésen a nettó alkalmanként nettó 3 millió forintos kötelezettségvállalás. Ez ugye szabály szerint működik nálunk is, amennyiben polgármesterű átcsoportosít előirányzatok között azt rendeleti formában, a vonatkozó táblában meg is jelenítünk. Konténerekről beszéltem, a kerékpárú 217 millió forintos előrelép szintén megemlítettem már, és ingatlan értékesítés is van a költségvetésbe betervezésre. Került a Honvédunk 5 millió forint értékben, az Imászintület 20 millió forint értékben, van Imászintület 46 millió forint értékben, az Rényérő 25 millió, és a Volt Kistérségi Épület pedig 25 millió forint szintén. Úgyhogy ennyit szerettem volna hozzáfűzni, bízom benne, hogy jövőn eredményeségünk lesz, mint tavaly is, sőt végül. Köszönöm szépen! Alapos kérdézést, kérdezem a képviselőtársamnak, hogy kérdésük van. Pontosul az elején elmondtam, hogy volt egy önálló képviselői indítvány, és ezzel kapcsolatban én is úgy gondoltam, hogy ezt le kell növenni a napirendről, már pedig azért, mert hogy ennek nincs helyi vonatkozása, de most nem az a lényeg, hanem ezzel szerettem volna felvezetni azt, hogy viszont van több olyan dolog, ami Füzesabony városát, a költségvetés, a nagy országos költségvetés és a kormány döntések
következtében érintve vannak. Itt elhangzott az is, én magamban tegnap ezeket az előterjesztéseket végignéztem, láttam benne, hogy azért évről évre folyamatosan küzdködünk bizonyos normatívákkal. Vannak olyan normatívák, amik köszönő viszonyban nincsenek a valós kiadásunkkal. Legyen ez a kultúra, közművelődés, könyvtár, a szociális ágazatnak a normatívái, és én akkor itt most szeretnék egy javaslatot tenni, hogy már pedig ez tényleg érint bennünket közvetlenül, lehet ennyiben egy mozgalmat, és ez csak egy ötlet szintjén, vagy meg is lehetne fogalmazni, hogy ezeket a normatívákat a valóság szerint kellene tervezni, vagy legalábbis a létszámokhoz rendelten valamilyen minimális normatívát megfogalmazni, mert ezek a normatívák, ezek csak egy jelképesek. Jogszabályokban a kötelezettségek elő vannak írva, feladatellátás kötelezően ott van, de igazából a költségvetés finanszírozási oldala hiányzik. Ez az egyik megjegyzésem. Tehát itt a szociális ágazat, a gyermekétkeztetés, az idős gondozás, a óvodák, iskoláknak a működtetéséhez. Szerettem volna megkérdezni a Szilvás Váradi tábor kapcsán az ingatlan értékesítéseket. Hallottuk, hogy nagyon sok mindenben van tervezve. Most már a költségvetést úgy kell elfogadni, már jó ideje, hogy nullára ki kell hozni. Nagyon sok önkormányzat a bevételekkel, bevételi oldalon, a kiadási oldalról próbál egy kicsit játszani, hogy elindítsa az évet. A múlt év sikerült, előző év sikerült. Nyilván, de azért azt lehet látni, hogy ez hosszú távon végigtekinti a költségvetéseket, hogy egyik évben, vagy legalábbis néhány évig nagyon erős megszorítások vannak bizonyos ágazatokban, vagy személyi kérdésekben, utána van egy kis elengedjük a gyeplőt egy-két évig, aztán utána megint újra erősebb szorítás van. Azért gondoljunk bele, hogy én ezt megint közben hallottam, hogy például olyan kötelező közszolgáltatás, mint a közvilágítás, erre már nem kapunk normatívát. Ezt is helyére kellene tenni, és igazából a rendszer akkor lenne igazságos, de most itt mondhatom, meg nyilván azért fejünk felett sokkal magasabb szinteken való döntéseket igényel, az, hogyha az önkormányzati bevételeket valamilyen igazságos rendszer alapján osztanák szét újra, és ezeket a normatívákat viszont helyére tenni. Hát nyilván azok az önkormányzatok, amelyeknek a bevétele az átlagtól magasabb, az nyilván nem jön egy ilyen kezdeményezésnek, de ez óriási igazságtalanságokat vetett fel mindig is, tehát ez nem mostani gyökerű dolog. Talán ez csak ilyen gondolat ébresztőnek vagy indítványnak gondoltam elmondani a költségvetés kapcsán. Még mielőtt tovább a széles emelítem, hogy 58 millió pluszán helyre adtuk. Tehát amit akkor öntésletileg az a szeretet, és azt beszéltük meg, hogy ingatlan teszünk két, és ezért ingatlan fogunk venni. Márciusi testületülésre azért már remélem, hogy akik ki van nézve már. Így van. Már tárgyalásba állunk egyre, és akkor megnézzük, hogy ez megfelelő lesz a testületnek. Több kérdést azt hiszem nem tudt tévedni. Nincs, az már csak ilyen, hogy én most nem szeretném. További hozzászólás, kérdés, észrevétel. Képviselő asszony. A tegnapi bizottságülésen feltettem jó néhány kérdést. Nagyon sajnálom, hogy ezzel az összes képviselő és a külsős bizottsági tagok közül is egyedül voltam, mert úgy gondolom, hogy azért ez egy olyan nagy téma, hogy itt a sorok között is egy kis átláthatóságot kaphattunk volna azáltal, hogyha még többen is fogalmaznak meg kérdéseket. Hát köszönöm, hogy megkaptam a Kft. Részletes finanszírozását, hogy mire kéri a Média Kft., a Füv Kft., az csak a feladatellátásból tudjuk következtetni, mert ugye nem kaptunk részletesebb, de ez már évek óta így van. Ami miatt én is azt mondom, hogy ez igazából nem egy túl rózsás költségvetés, az pontosan a betervezett 50 milliós ingatlan értékesítés, hiszen az azzal jön ki nullára, hogyha majd eladunk ingatlant, és akkor azt felhasználjuk a működésre. Tehát itt valóban a normatívák elvonásai miatt és egyéb dolgok miatt is
ezt ugye bele kellett tenni. Ami még számomra még szint elfogadhatatlannál teszi ezt a költségvetést, javasoltam ugye korábban, hogy a polgármester hivatal dolgozóinak a bérét emeljük meg. Ezt azt mondta Jedli asszony is, gondos képviselőtársam azt mondta kampányfogás, Jedli asszony pedig azt mondta, hogy azért nem javasolja, mert hogy akkor ugye nem kaphatjuk meg a kompenzációt a év során, és akkor erre ugye számítanám. Hát itt a következő napi rendi pontok között láthatják majd, hogy viszont a polgármester úr fizetését az igenis duplájára kell emelni, mert hogy főállású alpolgármester lesz a továbbiakban, és a polgármester úr a gazdasági tanácsadójáról sem mondta a továbbiakban, tehát annak a költségeit azt ki tudták gazdálkodni. Én igazából olyan javaslatot nem is szeretnék tenni, konkrétan honnan csoportosítsuk meg, mert érzem, hogy ezt úgysem támogatná a testület. Három dolgot azonban szeretnék felvetni. Ezek igazából nem is nagy költségek, amik ezzel járnának, ezek tavalyi évben is nagy részben nem voltak, nem valósultak meg, de szeretném még egyszer felvenni, és akár a Városfejlesztési Bizottságnak a figyelmébe, vagy a FÜV-KRT-n keresztül, akár még a általános tartalékból, a FÜV-KRT költségéből is mind a város érdekében meg lehetne ezeket valósítani. Az egyik, ami ilyen, és ezt nem csak magamtól gondolom ezeket a javaslatokat, hanem azért ugye a városban élve és a város lakosaival találkozva tenném ezeket a javaslatokat. Az egyik az, hogy behoztuk azt a rendeletet, hogy nem lehet tüzelni. Ugyanakkor a városban ez nagyon helyes, hogy bizonyos időpontokban lehet csak ugye elégetni a helyezett hulladéknál, nem hulladékot a helyesebben, így van, hogy a lakosságot bírságokkal fenyegetik, és akkor, hogy közben meg a közcélú dolgozó FÜV-KRT több helyen is éget a városban, ez sokaknak szúrja a szemét, és hát szeretném ezért javasolni, hogy akár a FÜV-KRT, vagy akár pályázati forrásból, vagy a Startmunka program keretéből hozzunk már létre egy nagyméretű komposztálót. Ez sok terület, sok városban, vagy még kisebb településeken is megvan, és akkor lehetne az, hogy mi is magunknak megtermeljük a komposztot, amit aztán virágok vagy a parkokban fel tudnánk használni. Ez nem egy nagy költségvetés, ahogy én ezt hallottam, 500-1 millió forint, de akár még erre meg is találhatnánk a forrásokat. A másik, ez megint a hulladék kezeléssel kapcsolatos kérdés. Már felvetettem korábban is, hogy akár topos pályázat, vagy bármilyen pályázat, vagy a most éppen ma reggel jelentette be Fazekas miniszter úr, hogy milyen nagy környezetvédelmi és egyéb pályázatok lesznek keretén belül, egy hulladékudvar létrehozására nagyon jó lenne, hogyha a Fazekasban is pályázna, vagy pedig ezt akár saját forrásból is megvalósítanám. Vannak itt olyan saját ingatlanai a városnak, ahol ezt el lehetne tervezni, és akkor megvalósítani, ami még ugye profitot is termel, hogyha elszállítják a különböző helyekbe a lakosságot, nagyon megkönnyíteni, hát bizonyára tudják képviselőtársaim is, hogy most elég nehéz elszállítani, hogyha olyan hulladékvédelési hulladék, vagy egyéb ilyen terkezik a háztartásokba. Tiszafüred, Eger vagy Köves, ahová lehet, de ez hosszú távon lehetne ennek a hasznosításával foglalkozni. És a tavalyi évben is javasoltam a parkosítást és a közteretnek az egységes elképzelés stratégia szerinti újra parkosítását, vagy a különböző fáknak, amik szintén sok embernek a hát ellenvéleményét, hogy úgy mondjam, kiváltotta, hogy nagy fákat kivágtak, régi fákat pótlásra nem kerültek, hogy akár még védett is nyilvánítanák ezeket a mi fáinkat, például a főutcán ezt a platát, vagy a telepi temetőnél, hogyha most is felhajazásra került, és hát elég sokan felháborodtak rajta azokat a régi fákat, és hogy erre is akár a bizottság tenne javaslatot, vagy elképzeléseket, hogy hogyan lehetne a város képét úgy alakítani ezekkel a fákkal, hogy ne kontinens, meg ne ráidegen legyen, hanem egy szép képet
hosszú távon. Tehát ezt is azt nem javaslok rá átcsoportosítást, hogy úgy gondolom, hogy erre, hogyha a szándéknek van bármelyik témakörbe, akkor úgy is megtalálja akár a bizottság, vagy a testület, vagy a kártya is a forrásokat, tehát összességében. Köszönöm szépen, köszönöm, hogy jó. Még minden évben állítottunk személyületet, és azt hiszem, hogy magasabb milliókat, és jóval többet, meg azt megelőző ciklusokban is, de én ezzel mondjuk nem foglalkozok, tehát én azt gondolom, hogy ha nullára kell kihozni, akkor nullára kell kihozni, de azért vagyunk itt, és azért jön az alpolgármester többek között, hogy ezt a feladatot megoldjuk. A másik képviselőasszonynak már többször említettem, két dolgot többször említettem, mint az átláthatóságot. Én azt gondolom, hogy mindenre választ kapott, amit eddig kérdezett, úgyhogy nem értem, hogy mit nem láttál, de hát ez már az ön gondja. A alpolgármester meg a gazdasági tanácsadó. Tehát jobb a költségvetésünk évről évre. 16-ból 14 pályázatot nyertünk, tehát akkor miért nem változtatom, mert személyi sértettség van a képviselőasszony és családja felé, vagy a város érdekét nézem. Tehát oké. Okay. Én nem személyeskedtem, szerintem. Jó. Jó. Hát csak tehát az alpolgármester, az csak tudjuk, meg kell a gazdasági tanácsadó, de ez mindig feljön. Én szerintem még most, hogyha már megint megemlítik, se az alpolgármester felé nincsen, senki felé nincsen személyes sértettségem, a város kasztájáért viszont még meghangudhatok. Persze, aggódhat, meg tehet is. Így van. Tehát néha tenni is kéne, én azt gondolom. Jó, a osztályra berendezés megvizsgáljuk, itt azt gondolom, hogy az elszállítással van probléma, ez egy rengeteg mennyiségű zöld hulladék lenne, tehát nem tudom, jelenleg nem kell menni. De megnézzük, hogy milyen lehetőségek vannak, meg a hulladék udvarral kapcsolatosan is. A parkosítás pedig szerintem nyugodtan be lehet vinni, tehát ez benne van a Kft. Költségvetésében, tehát ezt nyugodtan be lehet vinni bizottságban is elé, és érhet is minden képviselő javaslattal, hogy milyen formában, hol, miként legyen ez megoldva. A másik tég volt a bér, az pedig Edzi asszony válaszol, mert az sem úgy van teljesen, hogy elmondta, de Edzi asszony, ez majd válaszol. Megpróbáljuk máshogy megközelíteni, mint a bizottság ülése. Először is a kötelező emlékséget, amikor a hivatalon elmégre hajtottuk. Elmondtam tegnap, hogy 9 vérettségi végzettségünk közösszviselőnek kötelező meg kellett emelni a évét, mert ilyen kb. 30 000 forintra voltak elmondva. 162 000 forinttól, illetőleg 3 felsőfokú végzettségű köztisztviselőnek és igazítani meg a felsőfokú minimál szinthez a lérét. Ezen túl jeleztem azt, hogy a költségvetés úgy állítok össze, hogy van benne keret arra, hogy a köztisztviselői törvény szerinti illetmény eltérítésével a munkáltatóra élhessen. Ugyanis most ezzel a belőbendet emelésekkel egy óriási vérfeszültség alakult ki, tehát lehet, hogy egy 10 évei dolgozó felsőfokú végzettségű köztisztviselő 2000 forinttal keres csak többet, mint egy évei felsőfokú köztisztviselő. És ezeknek a rendbetételére való forrást, ezt betervezte az önkormányzat, tehát ezt a határba lép a költségvetési rendelet, március 1-i hatállyal tudjuk igazítani, hogy a vérfeszültség azért ne aggódjon értékes munkaerő elárulást. A másik, amit mondtam, hogy miért nem azt a módszert választottuk, hogy az illetmény alapot emeljük meg, annak ugye az az oka, hogy minden irányból hallani azt, hogy talán lesz pályázati lehetőség a bérkompenzációknak a pótlására, és én úgy gondolom, hogyha az illetmény alapot emeltük volna meg, akkor ebből a pályázati lehetőségből kieshettünk volna. Mi pedig minden pályázati lehetőséget szeretnénk megragadni. Azt pedig, amit a képviselő azt említett a polgármester illetményéről, azt pedig nem mindig a tervezettség. Tehát itt volt a programok, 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 a program
kívánom meg kifejteni részletesebben a döntésemet. Itt csak annyit tennék hozzá, hogy ez még áprilistól van ugye betervezve, tehát most még ebben a költségvetésben, ugye teljes évben viszonyítva, hogy még csak töredékében vagy részben van benne. De ezt a második napi rendi pontnál meg kifejteni részletesebben. De a költségvetéssel kapcsolatban még nekem ami kitűnik, hogy ugye az adó tekintetében ugye nem emeltünk. Tehát a bevételek azok stabilak, a költségvetés én úgy látom stabil, illetve azt ne felejtsük el, hogy ha jól emlékszem, a tavalyi évben 77 millió forint volt az, ami ingatlan adására elő volt irányozva, jelen esetben az 50 millió forint, tehát én ebben is azt mondjuk, hogy ez egy jó költségvetés. Elhangzott a komposztáló, tehát a pályázat keretében belül ez már be volt tervezve, ez ugye úgy lehet jól kiegészíteni. Én úgy gondolom, hogy ha a gépjármű vásárlását is tervezzük, amiben el lehet szállítani, hogy ezzel már ugye történt egyeztetés a FÜV Kft. Vezetőjével, hiszen a FÜV Kft.-nél 2014-ben el lett különböző gép vásárlása 10 millió forint, ami most is rendelkezésre áll, és én azt gondolom, hogy ezzel, illetve ami még fontos, hogy itt a közutakkal kapcsolatban, ugye most 21,5 millió forint áll ide rendelkezésre arra, hogy az utakat és a járdákat újra építsük, illetve javítsuk. Ez a gép vásárlás is mindenféleképpen én azt gondolom, hogy hasznos lenne itt a beszerzések, amit ilyen szeretem a kérdésítésre. Köszönöm szépen. Bár nem terveztem hozzászólást, de gondolom, hogy ezt jó képviselő szóljuk a kérdezni mondókra, hiszen hogy azzal kezdte, hogy sajnálom, hogy kérdezte fel a kérdéseket a bizottságülésen. Elkéntem meg kell a műszakítkot. A Fidesz frakció úgy szokta kezdeni a felkészülés testi bizottságülésekre, hogy összeülünk és ugye itt a kérdéseinket ott rögtön fogjuk tenni. Viszont állítom, hogy minden egyes képviselő társamban, mint a külső bizottságútól maximális felkészültségre érkeznek. Így azt gondolom, hogy részünkről effektíve esetleg színjelentek és lehet, hogy ugyanaz a kérdéseket föltesszük, hogy egyébként már sikerül föltennünk. Egyelekben azon nincsen baj, hogy a esetleg is ellenzéki képviselők nem támogatják a költséget, és ez szinte ilyen politikai millió, ezt ugye természetesen el tudjuk fogadni. Egyelekben, hogy mondja pozitívot és a komposztáló kapcsolatos javaslatot, meg a hulladékgazdálkodási kérdésben viszont maximálisan tudom támogatni a képviselőknek a hozzászólását. További részét. Köszönöm szépen. Gyors lesz, hogy ígérem. Mielőtt egy mondatban értékelem magam szempontjából ezt a költségvetésük, egy észrevétel vagy egy válasz arra, amit a képviselő azt mondja, felvetett, hogy a védelmi fák és társai történet. Ez olyannyira napirenden van a Városfejlesztési és Oktatási Bizottságnál, hogy a januárban megküldött elsőfényes munkatervezet tartalmazza is, hogy most egy március vagy áprilisban, nem tudom, de ezeket kívánjuk ugye védelem alá vonni, úgyhogy ezzel abszolút foglalkozunk, hiszen ez fontos. Hulladék is időben most nem jönnék be, kollégáim elmondták. Ami pedig a költségvetést illeti, szerintem ez egy jó költségvetés. Én egy stabil költségvetést látok, azzal együtt, hogy az állami normatívák csökkentek 25 millió forinttal, és ez a bizonyos hiány csökkent 20 millió forinttal. Ezzel együtt nemhogy kötelező feladatot nem kell engednünk, semmilyen önként vállalt kötelezettségünket nem kell engednünk, és továbbra is tudjuk ezeket vinni. Én felőzést látok, és egy stabil költségvetést, úgyhogy én ezt szaktávon mondjuk. Köszönöm szépen. Amennyiben nincs, akkor szavazásra teszem fel a költségvetés rendeletünket, ezzel egyetértően részbenyújtásra jelezik. Tartózkodás, ellenvédelmény, egy ellenvédelmény, hét igennel elfogadásra kerül. Második napirendi pontunk. Javaslat Fideszes-Fehérvárosi Önkormányzat szervezeti és működési szabályzatára szóló 11.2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 .
társadalmi megbízatási szövegész kiállásra látszik, ami azt jelenti, hogy elkésőtől szeretnénk a alpolgármester úr kiállásra lenne. Ő is gondoltam, én is kezdeményeztem,
és ebben egyetértettünk, mert most indul egy hatalmas projektünk, és olyan projektek előtt állunk, amikor is igényelném a segítségét, és így, hogy több munkahelyen dolgozik, ez nem igazán volt eddig megoldható, úgyhogy ezt szeretnénk orvosolni. Úgyhogy röviden ennyit mondjuk erről, és kérdezem, hogy te már összeretve a polgármester úr. Igen, akkor itt csak egy pár szokat kifejteni, hogy miért volt erre, hogy mi volt ennek az oka. Ugye, amikor 2014 óta úgy vállaltam áll, hogy társadalmi alpolgármester leszek, ugye főállásom volt mellette, azt is el kellett végeznem, és azt vállaltam, hogy egy héten kétszer, maximum háromszor, hogy itt a hivatalban megtalálható vagyok. Na most ez egy, már arra változott, hogy már a hét minden napján ugye be kellett jönnöm mindenféle ügyek miatt, illetve ugye több minisztériumban is, tehát a pályázatokkal kapcsolatban is folyamatosan egyeztetni kell, és igazából a főállás is már jelezte, hogy akkor el kell döntenem, hogy akkor melyik az, amelyeket főállásban végzem, és én arra döntöttem, hogy itt, ahogy polgármester úr is mondta, hogy itt most jelentőbb a 16 pályázat, de hogyha a nagy pályázatok, a topos pályázatok is még befutnak, ezeket még folyamatosan menedzselni kell, illetve azt még ne felejtsük el, hogy ezeknek a pályázatoknak az, hogy benyújtjuk, és hogyha pozitív elbírálás nyer, még legalább 3-5 évig azért ezt után kell azért követni, tehát ezzel még bőven lesz, én azt gondolom, munka, illetve még ugye kiemelném a FIF kártyát, amit folyamatosan és Maxnével közösen tavaly május óta próbáljuk megreformálni, hát többé-kevésbé kicsit zötyögőse halad, de igyekszünk minél hatékonyabbak lenni, illetve minél jobban úgy fejleszteni, hogy az a városnak, illetve a lakosságnak az igényét minél jobban ki tudják elégíteni, mert ugye azt is látjuk, hogy azért tényleg az elvégzett munkák, amit ők elvégeznek, az ő vállalkozó minőségre végzik el, úgyhogy ezzel is azért foglalkozni kell, úgyhogy én ennyit szerettem volna, hogy ezt ilyen kérdésünk is van. Köszönöm szépen. Ezzel kapcsolatosan kérdés észrevétel. Annyi nincs, szólásra teszem ki az önkormányzati rendelet kiegészítését, aki ezzel egyetért ilyen közfenyítással érzi. És én bocsánatom szokozni, azt nem is érintettség. Oké. Tartózkodás és hatigán elkutatás. Hármas napirendi pont. Javaslat fizetésen a közös önkormányzati hivatal szervezet és működési szabályzatának módosítására, hogy terjesztem jól magam. Ez a határozati olvasat arról szól, hogy létrehozunk egy közszolgálatoztatás szervezői csoportot. Képviselőtársaim tudjátok, hogy ez az egyik legnagyobb problémánk, és nem legnehezebben megoldható feladat a közszolgálatoztatás. Próbáljuk minél jobban rendbe szedni, és ez a határozati javaslat is erről szólna, hogy létrejön egy csoport, tehát és nem a FIF Kft. Irányítana adott esetben, ami ezen belül történik az irányítás, a feladat leosztás. Kérdezem, hogy ezzel kapcsolatosan van-e valakinek kérdése, észrevétele? Amennyiben nincs, szavazásra teszem a határozati javaslatot, a közlelődöttől kérem készülőnyitásra jelezni. Megállapítom, hogy egyhangulag elfogadásra kerül. Negyedik napirendi pontunk, javaslat önkormányzati ASP szolgáltatáshoz való csatlakozáshoz. Rá vonatkozó pályázat benyújtására, gondos képviselőtársam. Köszönöm az ópolgármester úr, a pénzügyi ügyeleti bizottságnak felállított az erővel, és most is elfogadásra javasolta a képviselőtestület felé. Rita Lézős fogalma össze, hogy én a pénzügyi ez az önkormányzati ASP rendszer 2018. január 1-től kell, hogy csatlakozzon hozzá önkormányzatunk. Több kisebb település ezt már megtette, két ütemben zajlik a csatlakozás, kormányrendelet szabályozza, hogy kinek mikor szükséges ezt megtennie. Az adórendszerünk már októberben fog csatlakozni, a gazdálkodási, iratkezelési, engedélyeztetési rendszerünk pedig majd 18. január 1-től, mint ahogy említettem. Ennek a csatlakozásnak a kiépítésére lakosságszámarányos 100%-os támogatottságú finanszírozást lehet elnyerni, jelen esetben 7 millió forintot
tudunk maximálisan igényelni, ezt eszközök, szoftver együttes beszerzésére fordíthatjuk, működésfejlesztési és szabályzatok elkészítésére, elektronikus ügyintézéshez kapcsolódó technikai kialakításokra és a meglévő adataink ASP rendszerbe történő átemelésére használhatjuk föl. Úgyhogy ennek a megalapítására szeretnénk majd igényelni a pályázatot, a forrást. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen! Kérdezem a képviselőtársunk, van-e kérdésük az előterjesztésre? Amint már nincs, szavazásra teszem fel a házati javaslatokat, ezzel egyetlenül ilyen készülmítás elállapot, hogy egy hangolgál forrásra kerül. Ötös napjaink pont. Javaslat visszatérítenünk támogatás folyosítására, közösségünk nincs, akik tárgyték. Mondott a képviselőtársaim, az előbb az előterjesztésre is mellékezett alkalmaz egy kérelmet, úgyhogy már beleírja a kérelmet, hogy milyen hol és milyen típusú pályázatot nyert. Ugye ehhez képest kért jövünk 289.352 forint visszatérítő támogatást. Ugye a határozott javaslatban erről döntünk, hogy visszapotlási kötelezettséggel ezt megítéljük. A bizottság egyébként az előterjesztést támogatta. Kérdezem a képviselőtársaimnak a kérdését az előterjesztéshez. Támogattam a javaslatot, csak volt egy kérdésem, azt mondja a bizottsági elnök úr, hogy máskor is volt már ilyen, hogy valaki előfinanszírozást kért akár pályázathoz, akár valaminek a megvásárlásához, hogy kapjunk már tájékoztatást, hogy ez mikor történik, vagy meg történik, akár a is elején beszámolunk, vagy bármilyen formában, hogy ez legyen meg, hogy a történt ez a szakadót. Ez ott a vagyok. És ez volt, amikor a fejlesztés alapra visszapótolt, akkor meg volt az, ami visszaérkeztett, tehát a polgári jövőknek, ami is volt a pályázat, az is oda tavalyi évben, ami ott erről testben ügyöntés is. De akkor ez az idei ügyöntés így lesz. Köszönöm. Egy gyors kérdésem, mert a pályázat az valószínűleg még ebben az évben lebonyolítódik, igaz? Tehát a visszapótlás. Igen, de nyertes pályázatról van szó. Tehát itt a lebonyolítás az egy dolog. Igen, csak hogy az így idén beszerzésre kerülnek és visszafizetésre. És ugyan fontos, hogy ezt hogy március vagy április az utolsó, amíg ezeket be kell szerezni. Igen. Azért fontos ez, hogy a gyors, mint ez gyors. Köszönöm, további kérdés visszavétlen. Amennyiben nincs szavazásra teszem fel a határozati javaslatot, aki ezen a gyövőt kérem készülmítésre jelezni. Elállítom, hogy hangulat elfogadásra kerül. Javaslat a polgármester illetőjének és költségkérdésének megállapítására, dr. Gondos képviselőtársam is a szerzmény nem lesz a közt a szavazáton, igaz törvény határozza meg. Én köszönöm, hogy polgármester ez alatt a személyes kérdés típus egy olyan hatályos javaslat, ami jogszabályváltás alapul, ahol csak a jogszabály környezetre kezdünk el lehet azon, hogy ezt a hatályos javaslat elfogadjuk. Egyelőre a gyakorlatilag támogatta az előterjesztést, kérdezem képviselőtársamoknak kérdésük. Hogy mégis miről szól a tévé? A 2011 évi... Ja? A 2011 évi 189-es törvény ugye aként rendelkezett, hogy a polgármesteri illetményeket az eddigi helyettes antitkán illetmény helyett az antitkán illetményhez igazította. Ezen jogszabálykörnyezeten belül mi is megteszünk ezt, tehát a polgármesteri fizetés a mindenkori antitkán illetmény 90%-át megfelelő összegben kerül megállapításra. Akkor szavazom, aki támogatja az előterjesztést, kiszámítása jelezze. Következő. Javaslat az alkoholmester tisztelt ilyen megállapítására, tehát ezt neki nem is mondom. Mondos képviselőtársam. Köszönöm a szó, polgármester úr. Ezen előterjesztés is megtárgyalásra került a pénzügyi bizottság előtt, és egy hangulat gátforrása került, ugyanaz a jogszabály környezet. Egyébként van annyiban változik, hogy előbb a hasonlatos, hogy ugye ott a
a megkötött társadalmi kutatás alapolgármester tisztelet díja, ugye nem hallhatja meg a 90%-át a polgármester tisztelet díja. Erről kell most dönteni, összegszerelhető 269.235 forint, ehhez képest a költségvetés pedig 40.385 forint 2017-ben már elsőjéig, és ez még a nem főállású polgármesteri illetményről beszélünk. Van egy kérdés ezzel kapcsolatban? Annyi nem nincs. Szavazásra teszem be a tárgyalatot, hogy jó kóstolatot, aki ezzel egyetértően bizonyítása jelzze. Tartózkodás, egy tartózkodás, hat igen, nyolcas napi rendi pont javaslat, fűtkártélet, kötendő feladat ellátási megállapodás átfogadására. Dr. Gondos István képviselőtárs. Köszönöm a főpolgármester úrnak. Elmondta a bizottság ülésen is, hogy én nagyon örülök, hogy egy önkormányzati tulajdonú egy cég elégítő részt pontosan is sorolta. Úgy azt gondolom, a számok kérdés is sokkal egyszerűbb, hiszen feketén fejjel áll, hogy miért itt várunk el a cégtől. Úgyhogy én nagyon örülök ennek a alapos előterjesztésnek, egyébként a bizottság támogatta is. Nem tudom, hivatal kívánja hozzátenni bármi. Esetleg akkor van egy kérdés a ezzel kapcsolatban a képviselőtársaimtól. Annyit egészítsünk ki talán, hogy holártakarítás a város területén is évente két alkalommal átfogó takarítása ment is pont, tehát talán be volt szavazva, de ez hiányzik pedig a holártakarítás. Már nem érjük, hogy csak öt évente jön, hogy fősz. Kérdés részvegyetlen. Nem is a szavazásra teszünk a határozati javaslatot, a kezdve egyetlen készülőtársaimtól. Alapítom egy hangból elfogadásra került. 9-es napjányi pont javaslat a Rákóczi Szövetség 2017 évi beiratkozási programjának támogatására. Dr. Gondos képviselőtársaim. Köszönöm a főpolgármester úr. Ugye egy ismert előterjesztés már számunkra, egy pontból támogatta a bizottságunkhoz az előterjesztés. A képviselőtestület felé kérdezem, képviselőtársaimra van egy kérdésünk. És jó lenne, ha a Fáros Televízió nézőjéséről mindenkéről van szó. Talán akkor ennyit szólnak, tehát ezt már a tavalyi évben is megszavazta a testületünk. A Kárpátaljai Gyerekek Iskoláztatásának támogatásáról szól. Ezt átadjuk az alapítványnak is, ő fogja feldönteni, hogy milyen gyerekek kapják az adott támogatást is ehhez csatlakozunk. Ez egy országos kérdés, és nagyon sok önkormányzat részt vesz el. Bocsánat. Akkor Kárpát-medencére módosítanak. Köszönöm szépen. Nem további kérdés észrevétel? Annyiben nincs. Szavazásra teszem fel a határozati javaslatot, aki ezzel illetve kérem készülítésre jelezze. Köszönöm, hogy az elfogadásra került. 10-es napi rendi pont javaslat az Indus alapítvány megszüntetésére. Dr. Gondos képviselőtársam. Ez a nagy egyéb, ez vita alakult ki, a tekintetben, hogy érdemes lenne egy működő alakítványt esetleg megszületni, hogy esetleg azon gondolkozhatnánk, hogy ezt elreállítani. Én a magam részéről azt mondtam, és azt javasoltam, hogy egy olyan non-profit szervezet, ami több mint 5 éve nem mutat aktivitást, fél év esetleg nem teljesített a törvényszék felé a kötelezettségét, és ezek még alapítottak minket esetleg bírsági sérete tekintetben. Úgyhogy én is azt javaslom, hogy szüntessük meg. Nem beszélve arról, hogy 2017. március 15-ig egy kicsit határozni kellene, ugye az új jogszabályi környezetek megfelelően, az új civil törvény megfelelően az alapítvány, tehát akkor viszont pénzt kell mindenképpen rátetszelni, és viszont akkor el kell dönteni, hogy mire kívánjuk ezt használni, vagy mire tudnánk egyébként használni ezt az alapítványt. Sajnos, hogy tehát így nem érkezett, bár ugye itt most rövid határidő volt, ugye tegnap a bizottsági ülés. Én a magam részéről azt javasoltam, hogy akkor is szüntessék meg, hiszen van az önkormányzat a saját tulajdonjogi alapítványai, amikkel azt gondolom tudunk pályázni. Egyébként a bizottság is nekem döntött, hogy akkor ezt az alapítványt, hogy akkor szüntessük meg. Köszönöm szépen. Van esetleg kérdés ezzel kapcsolatban. Akkor szavazásra teszem fel a tárgyalati javaslatot, aki ezzel egyetért kérem bizonyítást jelezni. Megállapítani, hogy mindjárt elfogadást. 14-es napon a javaslat a közösségi könyvtár, közösségi ház, intézményvezetői pályázatára, Kovács Miszűcs nevén. Tisztelt képviselőtestület, a Fizesabényi Könyvtár és Közösségi Ház igazgatói álláshelyére a pályázati határidőre tették egy pályázat érkezett, amely nem felelt meg a pályázati kiírás feltételeinek, ezért kérem a képviselőt.
képviselőtestületet, hogy a nyilvánincs eredménytelenül a pályát. Köszönöm. Kérdés és szerint? Ennek a következményeivel. Tessék? Ennek a következményeivel. Hát, hogy mi lesz a következménye? És következő ülésen valószínűleg, hogy közni fognak. Akkor tovább észrevétel hozzászólás. Amennyiben nincs szavazás, hogy teszem fantázat, javaslatot a kezel egyet, hogy ilyen készvényt a sejelz. Nálatom, hogy hangul az elfogadási javaslat. A Tisztalka annal immamentet fejlesztését közhasznú egyesület közülési döntéseinek elfogadására előtervesztő a polgármester úr. Köszönöm a szót, polgármester úr. Egy rövid tájékoztatást adnék ugye erről az egyesületről, a Tisztalka annal immamentet egyesületről. Ugye 2007 óta működik ez az egyesület. Líder akciócsoportként, Líder-Tűzőban emlékszik rá, hogy jobban tisztelt a képviselőtársak is. Tehát 2007 óta működik, és volt február 8-án egy közgyűlés Dormánban, ahol a Alamádi János elnök úr előadta, hogy az akciócsoport ugye, hogyan is még működik. Ugye 2014 és 20-as időszakban ugye itt eltelt ugye 3 évben nem hozott változásokat. Annyi történt, hogy a Líder helyi akciócsoport a címet megkapta az egyesület, ugye a stratégiáikat elkészített, ami döntés született, hogy főként a önkormányzatoktól, akik tagként szerepelnek, hogy közösen ezt az egyesületet, hogy ne szűnjön meg, mert ugye most olyan helyzet állt elő, hogy egy fővel kevesebb, és így a működés vált veszélyessé, mert ugye a indikátort másfél főt foglalkoztatni kell, és február 1-től, ugye február 1-től egy fő munkaszervben egy fő van csak, és ahhoz, hogy ez az egyesület tovább tudjon működni, az önkormányzatok rendkívüli kiegészítő tagdíj hozzájárulást kell, hogy eszközöljenek ahhoz, hogy ez tovább tudjon működni, igazából itt a bérekre és a felmerülő költségekre terjedne ez ki. Ebben az összes önkormányzat partnerból külön kiemelném Hevest, aki ebben a Líderben pályázatot nem tud benyújtani, hanem igazából a térséget nézte, és azt mondta, hogy ő ebből az egyesületről nem lép ki, a tagdíj hozzájárulást is fogja fizetni, és ezáltal is támogatva az ő egészségét. Ami fontos, hogy a közülésen történt, hogy az elnök úr bejelentette lemondását, és olyan változás történt, hogy a alapszabálynak a módosítása, ami ugye az egyesületnek a székhelye, a polgármesteri hivatalba került át, illetve két telephely lett kialakítva, vagy lesz kialakítva, az Heves város önkormányzati hivatalában, illetve itt Füzesabban polgármesteri hivatalban, ugye, és ezeket a módosításokat meg kell eszközölni kell, illetve történt tisztújítás is ugye az elnökségben. 11 fős volt az elnökség, és ez 6 főre változott. Ebből az elnök az Magyar Csilla kiskörre polgármesterasszonya, az alelnök az jó magam, a elnökségi tag Svejcer Sándor Heves város polgármestere, és továbbá két tag, a Vajos Sirgén, mindjárt nézem, ő még a felügyelő bizottság, bocsánat, mindjárt nézem. Azt mondja, hogy mezőtárkány művelődési közalapítvány képviselőjében Tóthi Szabó Anita. A másik pedig Poroszló Pál Événél Vázolóra, és a Aranyos Rom Urbarnánc Lovas Tanya képviseletében
lett ugye elnökségi tag, illetve a felügyelő bizottság elnöke Wingendorf János Alderdő község önkormányzatának polgármestere, illetve Ilyen István projektkártyai képviselője, a vállalkozói szféra, és a civil szféra Gajesné Dósa Katalin Kispocs Baba-Baba Közhasznú Egyesület képviselője. Tehát így alakul az elnökség jelen tagjai, illetve a következő oldalon pedig látják a képviselő társaim azokat a tagdíj, kiegészítő tagdíj összegeket, amiket ebben az évben kellene, vagy kell, hogy az önkormányzatoknak befizetni. Ez ugye annyiban változott, hogy 12 forint volt eddig. Most ebben az évben, hangsúlyozom, csak ebben az évben szól ez a kiegészítő tagdíj, 120 forint per lakosra módosul, és ez Füzesabony esetében 903.204 forint lenne az éves kiegészítő tagdíj. Amit még fontos, hogy ahhoz, tehát hogy miért fontos ez a LIDER akciócsoport, ugye ha azok a pályázatok elindulnak, akkor ebben ugye mind az önkormányzatok, a civil szervezetek, a vállalkozások is tudnak pályázatokat benyújtani. A stratégia az kialakításra kerül, úgyhogy a előző elnök úr is, Almár János is kiemelte, hogy ezek a forrásokat pályázat kell, és ezt az akciócsoportot fönn kell arra tartani, hogy tovább működjen. A határozati javaslatban 4 pont került megfogalmazása. Ugye az egyik az az, hogy a telephelyként a Füzesabony közös önkormányzati hivatala telephelyként kerüljön bejegyzésre. Második pont az az, hogy a alapszabályok a módosításához egységes szerkezetében foglaltak fel a képviselőtestület, a kiegészítő tagdíjat, amit megállapított a közgyűlés, ennek a befizetésére ilyen javaslat és elfogadását is támogatja a képviselőtestület, illetve azt, hogy az egyesületben képviselőti joggal jó magam bízza meg a testület. Úgyhogy ez a 4 napirendi vagy határozati javaslat lenne. Ezzel kapcsolatban a kérdés lenne. Ja, és ami fontos, kiemelnem, hogy az elnökségben ugye Füzesabony részéről is egy elég nagy részt és munkát vállaltunk. Ugye itt a 3 nagy település, a Kiskörehebes és Füzesabony. Ugye 2 járást is érint, tehát Füzesabony hevesi járást, és a maga a munkaszervezetben, tehát ezek a költségek csak is kizárólag a munkaszervezetben részvevő dolgozók bérét és felmerülő költséget jelentik, tehát egyéb, vagy semmilyen más költség, bármilyen tiszteletdíj nem merül föl. Csak ezt így aztán látás kedvéért. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, ezzel kapcsolatosan kérdés észrevétel. Jó, én még annyit hagyd tegyek már hozzá, mint régi képviselője ennek a témának 2006-tól, hogy ez a LIDER akciócsoport jelenlegi formában 33 tiszakarmadi magenti települést ér. Tehát ezeknek a önkormányzatoknak, településeknek és gazdasági társaságainak, vállalkozóinak a támogatását jelentette. Egy-egy fejlesztési ciklusban 660 millió forint, meg még ennél nagyobb összegek is voltak az előző időszakban. 2 éve várunk arra, hogy az új fejlesztési ciklusnak megfelelően a támogatási összegek, amik ezeket a LIDER akciócsoportokat fenntartották, megérkezzenek. Kormányszinten ezek mindig el lettek tolva most az utóbbi időben, és hát reményeink szerint, és most erre Ricsék, alpolgármester úrék kaptak talán ígéretet, hogy az év végéig minden a helyére kerül, és akkor a pályázatokat a régi formában, a stratégia szerint meg lehet pályázni, meg lehet hirdetni. És még egy dolog, hogy köszönöm, hogy Sipos képviselőtársam is megemlítette, és én szeretném megköszönni is ugye azt a 10 éves munkára is, hogy csak elnökségi tagként is részt vettél ebben, ezt elmondtam elnök úrnak is, hogy és ami még fontos, még ezt elmondtam megemlíteni, hogy a többi akciócsoporthoz képest stabilan működik, tehát nincsen tartozása,
most igazából csak a bér merült fel, úgyhogy ezt tovább kell vinni, és ami fontos még, amit meg is említettél, hogy reményeink szerint ez év második felétől ezek a források elindulnak, és én azt gondolom, hogy erre a településre nem csak Füzesabonyra, hanem az összes többi települése ezek a fejlesztési források ráférnek mind a településekre, mind az ott működő civil szervezetek a hozzáállásra. Köszönöm szépen. És köszönöm további észrevét a hozzászólás. Szavazás előtt megemlítem, hogy Kovács Miszűsényi képviselő társa, mert ezt egy 4-5 perckor el kell menni, tehát nekem maradtunk, de tovább is. Hát ezek képesek, és akkor szavazást teszem fel a határozati javaslatokat, 4 darab van. Az első határozati javaslat arról szól, hogy közös önkormányzat hivatalába kerüljön a telephely bejegyzésre. Rákóczi út 48-nál, aki ezzel egyetért kérjen készfényújtásra jelezne. Alapítom egy egyszerűen átfogadásra kerül. Második az alapszabály módosítására vonatkozik, aki az alapszabály módosításával van egyetért kérem készfényújtásra jelezze. Alapítom egy egyszerűen átfogadásra kerül. Harmadik pedig a tagdi kötelezettség befizetésére, ami 903.240 forint. Aki ezzel egyetért, az kérem készfényújtásra jelezze. Csak ugye ezt megtudják még annyit hozzá az zárójelben, hogy ez egy évre fedezi a jelenlegi felmerülő költségeket, és minden jel arra mutat, és nagyon bízunk benne, hogy egy évig, ahogy Ricsi elmondta, rendeződni fog a működtetési költsége. Jó, és akkor a negyedik határozati javaslat, hogy az Egyesületben állami képviseleti jogban Molnár a polgármester bízzunk meg a képviselettel, hogy ezzel egyetértően készfényújtásra jelezze. Tartózkodás, egy tartózkodás hatigen állapotáforrásra került. Következő előterjesztés. Javaslat az elfogadott 1.5.3.16 humán szolgáltatása fejlesztésére térségi szemületben kezdeményezett térségi című pályázat benyújtására, dr. Gondos képviselőtársra. Ennek a pályázati kihírásnak a célja a társadalmi felzárkózás érdekében a területi különbségek csökkentése, a minőségi humán közszolgáltatásokhoz való hozzáférésnek a javítása, és itt a célcsoport, akire ezt a pályázatot ki kell terjesztenünk. Ez a hátrányos helyzetű aktívkorú lakosság, a fiatalkorú lakosság, az idősek, a helyi közszolgáltatásban dolgozók, illetőleg a potenciális alkalmazottak, továbbá nemzetiségek, etnikumok. A pályázaton megpályázható összeg az vagy 250 millió forint, vagy pedig 500 millió forint, ez még egyeztetés alatt áll. Attól függően, hogy a bevont célcsoport lakossága az 20 ezer fő alatt marad, vagy pedig 20 ezer fő fölé emelkedik. Ezt a pályázatot Füzesabony város önkormányzata konzorciumban láthatja el további 4 településsel, tehát összesen 5-en. És még nagyon kezdeti stádiumban vagyunk ezzel a pályázattal, mert itt még a konzorciumi partnereket is keressük, de úgy gondoljuk, hogy mindenképpen érdemes lenne ezzel a pályázattal foglalkoznunk és a testületnek ezt a pályázatot benyújtani, az előkészítő munkát megkezdeni, és hát megpályázni akár a 250, akár az 500 millió forintot attól függően, hogy majd kik lesznek a konzorciumi partnereink. Köszönöm ezeket a kérdés észrevételt. Amennyivel nincs, szavazásra teszem fel a határozati javaslatot, aki ezzel egyetértően készfényújtásra jelezze. Elállítom, hogy nem vagy elfogadásra pedig. Javaslat az elmúlt 3.9.2.16 humán kapacitások fejlesztése térségi szemléletben, kedvezményezett térségi című pályázat benyújtására a gondos képviselőtársra. Köszönöm szépen, mert sokan elterjesztéssel tudtuk tárgyalni a bizottsági ülésén, hiszen a hajnapon került ez az önök kiosztás, hogy megkérném, most mesznék, hogy akkor ezt is felvesenek. Igen, ezt hasonlóképpen nagy terjedelmű pályázat, itt a megpályázható összeg az 250 millió forint. Itt a projekt során a települési önkormányzatok tartott alapszintű humán közszolgáltatásban dolgozó szakemberek képzése, továbbképzése, tapasztalatcseréje valósulhat meg.
valamint a gyermekek tanulók személyiség és kompetencia fejlesztése, iskola és munkaerőpiaci érvényesülését elősegítő iskolán kívüli programok megvalósítása, helyi kezdeményezések támogatása, kiemelt figyelmet fordítva a hátrányos helyzetű gyermekek tanulók bevonására, továbbá megvalósulhat a hátrányos helyzetű gyerekek tanulók hallgatók közneveléshez, felsőoktatáshoz való hozzáférésének biztosítása, és komplex óvodai szolgáltatás fejlesztés, különös tekintettel itt is a hátrányos helyzetű gyerekek óvodai neveléshez való hozzáférésének biztosítása. Ennek a pályázatnak az előkészítése előre haladottabb, mint az előző pályázat, mert itt már megkerestük a szomszédos települések polgármestereit, illetőleg szakembereit. Itt is 5 településnek kell konzorciumban ellátnia, vagy megvalósítani ezt a projektet, és itt a szomszédos települések közül Szihalom, Dormán, Besenyőtelek és Mezőtárkány településekkel közösen valósítaná meg Füzesabony ezt a nagy projektet. A megvalósításnak az időszaka minimum 24 hónap, maximum pedig 48 hónap. Az előző számítások szerint mi ebből 30 hónapot vállalnánk. Úgyhogy a támogatás mértéke 100%, tehát önerőt nem igényel. Azt az előző pályázatnál elfelejtettem mondani, de ott is ugyanilyen intenzitású a pályázat. Úgyhogy javasoljuk a képviselőtestületnek a pályázaton való részvételt. Köszönöm szépen. Én szerintem hozzászólom. Annyiben nincs szavazását, hiszen a pályázat javaslatot kezelő egyébként készítésről az megállapítom, hogy van a elfogadása körül. Javaslat, F1.2.11.16, esély 50 című számára a beindítására. Előterjesztő gondos út, de röviden is feltetni a pályázatot. Az ember szó, mert ez sem tárgyak a bizottság. Füzesabony van benne az 3 és 20 ezer lakosság számú települések között, települési listán, ahol aki beadhatja ezt a pályázatot. Ez 1000 főként egy ingatlan kialakítására, tehát Füzesabony esetében 7 ingatlan kialakítására szolgál, ami azt jelenti, hogy önkormányzat tulajdonában lévő ingatlanokat újíthatunk fel, ide 18-35 év közötti fiatalokat lehet beköltöztetni. Magára a felújításra az építésre 100 millió forint van a pályázatban, illetve további 100 millió pályázható arra, hogy az elhelyezkedést, az itt élést megkönnyítsük, és javaslom, hogy mondjuk ezen a pályázaton. Azt, hogy melyik ingatlanokat, azt pedig majd későbbiekben megbeszéljük, mert két ajánlat jött, az egyik a Bortémász épülete, ahol itt lakást lehetne, és ahol már területről is rendelkezünk, illetve a másik pedig a további ingatlanok, ott az, hogy ott akkor nem egy helyen lenne ez a 7 ingatlan, hanem 7 különböző helyen önkormányzati. Csak egy kérdésem, hogy milyen az intenzitás, tehát igényel önerőt? 100%-os, tehát nem igényel önerőt. Jó? Ezzel kapcsolatosan kérdés észrevétel. Amennyiben nincs, szavazásra teszem a javaslatot, aki ezzel kész megnyitásra jelezze. Ha tudjunk, majd képviselőtársunk. Javaslat, visszatérő regionális hulladékgazdálkodási társulás. 1463-2016-os számú kormány határozatában rögzített el, hogy 3.2.1-es pályázaton történő részvételére gondos képviselőtársi. Köszönöm, hogy a kormányon tudok ezzel előterem, és ismételődő a bírósági és után kérdezett irányítjuk a stádion. Kérem, és még nincs a Képviselőtestület korábbi ülésén döntött arról, hogy a Tiszatavi Regionális Hulladékgazdálkodási Társulás jogi személyiségé történő átalakítását támogatja, kifejezetten annak érdekében, hogy a későbbiek során európai uniós támogatásokat tudjon igényelni. Az 1463-2016-os kormány határozatban kiírásra került a KEHOP 3.2.1 pályázaton belül egy pályázati lehetőség, Karcagváros, a Tiszatavi Regionális Hulladékgazdálkodási Társulás és a Nemzeti Fejlesztési Programirodával közösen konzorciumi megállapodásban egy hulladékgyűjtési, szállítási és előkezelő rendszernek a megvalósítása.
Ennek a projektnek a teljes bekerülési költsége 2 milliárd 670 millió forint, amihez a társulásnak 270 millió forint önrészt kell biztosítania. Azonban ez az önrész, ez állami forrásból, önerő pályázatból rendelkezésre fog állni. A képviselőtestületek, a társulásban lévő önkormányzatok képviselőtestületeinek azonban mindegyiknek a hozzájárulása szükséges ahhoz, hogy ez a Tiszatavi Regionális Húsz-Gazdálkodási Társulás, mint jogi személy ebben a pályázatban részt vehessen. Ez hasonló konstrukció, mint az önkormányzat szennyvízberuházása, ahol a pályázatot azt a Nemzeti Fejlesztési Programiroda, mint konzorciumvezető bonyolítja le. Köszönöm szépen. Ezzel kapcsolatosan kérdés én szerintem. Igen, az előterjesztésben van. Ez egy a hulladék kezelésnek egy olyan megoldása, amely Európai Uniós támogatással valósítható meg Karcag város közigazgatási területén. További kérdés észrevétel. Mennyiben a szabadásra teszem fel a kérdést, a kezdődéket a készülítésre lesznek. Nem elfogadásra került ezzel a nyilvánosülésünk végére. Köszönöm szépen, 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 köszönö